A magyarság hosszú utat tett meg, mind térben, mind időben, a történelem során, de a magyarság a megmaradás egyik élő példája. A magyarok, őseink, akik a mai Kazakisztán területén is éltek, vándoroltak, a magyarok és a kazakok ősei egymás mellett éltek. A magyarok nagyon messzire elkerültek Európába, és mintegy katonai nemzet területet foglaltak népünknek, és most már egy több mint 1000 éves állam a magyar állam Európában, az európai kultúra részese is, a szláv tengerben Európában és más európai népek tengerében megőrizték 1000 éves hagyományaikat, a mi ősi nyelvünket, a mi ősi ázsiai nyelvünket, és mi magyarok, amikor most már az utóbbi időben népi ünnepeket ülünk, mindig gondolunk a rokonaikra, akik a távoli keleti szteppéken élnek. Kazahsztán most már egy önálló, gyorsan fejlődő ország, egy hatalmas ország, egy gazdag ország, amely előtt fényes jövő áll, csak azt reméljük, hogy a gazdasági sikerek mellett sikerül megőrizni őseink tradícióját is. Magyar-kazak testvériség tovább erősödik. Évtizedeken át olyan politikai, történelmi helyzet volt, hogy átírták a történelmet. A szabad Kazahsztán és a szabad Magyarország a saját útját járja, és a saját történelmét írja meg. És erre a közös testvéri jövőre hívok minden kazakot, járjunk együtt ezen az úton. Rahma.
sananlarım. Olmazlarmış gen toyda bir gözge var yaşamı kim ezmedi Алқал топқай келгенде ақындар оркестр толғайдай топтан озған өреңдер құрметтеп сізді жырлайды жырламасам мұндай. Mostani főcél az, hogy emléket állítsunk a nagy közös ősöknek, hogy emléket állítsunk a nagy közös ősöknek. Сірәді мойным тұрмайды құрмет үшін қалқамның мадақтайын азырақ сонау бір жатқан торғайда жатқан туғандар sizlerge selam жолдайды. És egy olyan életfát, ami a régi magyarok és a régi kazakok egyik legnagyobb szimbóluma volt. Шалғар көлінен әркімдер атын шалдырған бұл заманның шағында сандуға сайрап бағында бақыттың шамын жандырған алпыс сала жағалай мекен салғызған жарында жалғыз аңдыған суында тұнық қалдырған қошалар. És ez az örök időknek szól. Mi már rég nem leszünk, és ez a életfa még mindig ott fog állni, és bizonyítja a mi rokonságot. És ezt a magyar nép szívből ajándékozta, és egy magyar faművész a saját két fiával 3 hónapig ingyen faragta. Арқандаулы арданым құндызай түгі құлпырар албар бөгет асқар таудың орындай қазыбай мен шәкіртай. Hát ez különleges, mert ugye hát ez kikerült ide Kazakisztánba, a torgai magyarokhoz, és tényleg hálát adhatok a teremtőnek, hogy engem választott ahhoz, hogy ezt megcsinálhassam, megfaraghassam, hiszen az 1000 év utáni nagy találkozás örömébe úszni nem mindennapi dolog. Tulajdonképpen majdnem megint egyek lettünk, le kell az idők parazsát fújni a zsarátnokról, és újraéled az. Tehát folytatni kell ott, ahol abban maradt. Az összes magyar laktott települések képviselői itt voltak, de nem mindennapi dolog. Igazából ezt még, hogy mondjam, ezt meg kell emészteni, mert ez olyan impulzust ad nekünk, hogy az eljövendőben még több helyen fogunk felállítani életfákat, hiszen kiderült, amit már nem lehet letagadni, hogy vagyunk mi magyarok nem kevesen. Бүгінгі бұл мереке сіздердікі, мейрамың құтты болсын болып жатқан. Сенің анаң алтын, менің анам алтын, қолпыра бер қарындасым аман болып жатпын. Ақ жеңгелер әнің, сұлу қыздар сәнің,
Lanadan, közmüsün arulana kulanadan. Benim atım Men Qazaqman. Men Magyarman. Men Qazaqman. Men Macaristondagi balalarga issiq salom yo'llayman. Mening atim Jaslan. Macaristonga issiq salom yo'llayman. Adım Jaslan. Men Qozog'istondagi balalarga salom yo'llayman. Atim Yemira. Men Qazaqman. Men Macaristonlarga salom yo'llayman. Adım Asamat. Men Qozog'man. Men Magyarlarga salom yo'llayman. Men Qazaqman. Mening atim Dariga. Men Macaristondagi balalarga issiq salom yo'llayman. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين يا رب وصلى الله عليه وسلم Меште, мал, я говорю, зурхамахшал. Бравлардан рахмет, вершатаяндардан шатагат. Жатқан жер жаратылсын, топрақтар толтырылсын. Хандығымыздың қабылдауы Аллах. Az életfa ugye mindig központi szerepet is játszott a magyarság életében. Összekötötte a földet az éggel, az anyagot a szellemmel. Igazából azon kívül, hogy összeköti a földet a szellemmel, az élet körforgását is jelöli, és egy népnek az összetartozását. Hiszen ez a kazakisztáni életfa a közös mitológiánkat ábrázolja, egész a kezdettől, nem azt mondom, hogy napjainkig, a végtelenig. Mert ugye a tetején ott vannak az égitestek, a tejút, a tengrinek a jelképe, az odaírása, tehát az a végtelenbe mutat. Ami azt jelenti, hogy ennek a munkánknak nincs vége. Когда церемония шаманская когда начинает, после этого я говорю, доклад Астана и Алматы, если және Еуропа мемлекеттерімен мәдени мұра, мәдени білімділік, ақпаратты ағартушылық және басқа да дәстүрлі жобалардың қызығушылығын таныту. 1965 жылы Торғай облысында Венгр антрополог Мадияр қорының президенті Биро Андраш Золт шақырылады. Kedves testvérek, a mai nap egy olyan történelmi pillanat, amit nem csak a beszéd kedvéért mondunk, mert 1000 év óta külön élő törzsrészek, akiknek az ősei valamikor együtt éltek, az ő közös emléküknek állítunk most az örök időkre egy életfát. Lehet, hogy mi már még nem leszünk ezen a földön, de a mi unokáink és a leszármazottaink is látni fogják ezt az emlékhelyet. A jó testvérek, ha távol is vannak egymástól, mindig gondolnak egymásra. Van egy régi nomád mondás. Bár nappal a csillagok nem látszanak, de tudjuk, hogy ott vannak. És mi ugyanúgy tudjuk egymásról, hogy vagyunk, megtartjuk a kapcsolatot, és közösen járunk most már az úton. Mi mindent tiszta szívből csináltunk, és tiszta szívvel adjuk az európai magyar nép ajándékát az itteni kazakoknak és magyaroknak. Köszönöm az ittenieknek, hogy így fogadtak. Köszönjük Kosztanály megye vezetőségének és a helyi akimoknak, hogy ezt a szép ünnepet lehetővé tették.
dél, a köszönet, az alázat, a tisztelet és az erő legyen népeinkkel, és legyen kapcsolat ebben az életfában. Hitás, az álmok, a látomások erői legyenek népeinkkel. Végtelen kék ég, teremtő tengri, legyen velünk. Boldog asszony, fáj, földanya. Legyen ez az életfa közvetítő ég és föld között, hozzon boldogságot és bőséget népeinknek. Úgy legyen. Pedig nagy területeket, 100 kilométereket jártunk be a napokban. Mindenütt úgy fogadtak bennünket tényleg, mint a testvérüket. És kívánják ezt a testvéri kapcsolatot nem csak ápolni, hanem fejleszteni is. Közösnek látják az utunkat. Azt, hogy otthon mi van, azt nem tudom. Mi eljöttünk, ez biztos. Vannak olyan egyes részletek, amelyek hasonlítanak valamelyik otthoni Kárpát-medencei területünkre. Éppen mondjuk, hogy ez olyan, mintha a Kiskunságba mennénk, hiszen itt van a Kiskunság, vagy a bugaci polgármester is. A másik azt látja, hogy mintha a Hortobágyon lennénk, vannak vizenyős helyek is. Hát az meg, én bennem ugye a Nagysárét régi hangulatát, Körösök, Berettyó vidékét idézi fel. Tehát mi itthon vagyunk.